Ez itt a Metamorfózis Podcast. Kázár Ágnes orvos, egészségügyi szakközgazdász, szociálgerontológus podcastje a demenciáról, a gondoskodásról, az ellátórendszerekről, a demencia kapcsán felmerülő jogi kérdésekről és a kollektív felelősségvállalásról a társadalmi öregedés korában. Ibrányító Zsuzsanna vagyok, és engem ért a felkérés, hogy dr. Kázár Ágnessel, a Feledhetetlen Alapítvány kuratóriumi elnökével beszélgessek a mai podcast adásban. Ági a podcast műsorvezetője, házigazdája, de ma egy kicsit kölcsönveszem tőle ezt a szerepet, és megpróbáljuk Áginak az érintettségét fókuszba állítani a mai alkalommal. Szia, Ági! Szia! Szerintem ez nem titok, hogy mi most találkozunk először, és el lehet mondani, hogy mi nem ismertük eddig egymást. Igen, és talán ez így jó is, mert hogy én eléggé sokat szoktam beszélni erről a témáról, és biztos, hogy jó, hogy olyannal is találkozom, aki mondjuk így nem feltétlenül az én gondolatmenetemben gondolkodik, akár a demenciáról, akár az érintettségről. Jó, azt gondoltam, hogy esetleg onnan kezdhetnénk a beszélgetést, hogy mit is jelent neked ez a metamorfózis, ami az adásnak a címe. Hogy honnan jött egyébként az ötlet, hogy ezt a podcast műsort összeállítsátok és elindítsátok? Ez a maga metamorfózis, az nyilván én így nem éltem meg ilyen tudományos kifejezéssel, sokkal inkább éltem meg azt, hogy hogyan változik az ember abban, hogy találkozik a demencia problémájával, és miután én nagyon sokféle érintettség okán találkozom ezzel, legyen az mondjuk a hivatásom, vagy legyen az a családi kapcsolatom, nyilván meg kellett élnem azt, hogy egyik pillanatban orvos vagyok, és mondjuk egy családnak kell tanácsot adni, és amikor hazamegyek, akkor meg otthon kell segíteni anyukámnak, aki már eléggé előre haladott ebben a betegségben. És akkor ezek az örökös váltások, hogy milyen okos vagyok a rendelőben, és hogy amikor hazamegyek, meg mennyire nem tudom, hogy mit kell csinálni, tulajdonképpen ezek voltak azok a dolgok, ami alapján azt gondoltam, hogy biztos, hogy segíteni kell, hogyha én hivatásszerűen ebben dolgozva nem tudom bizonyos helyzetekben, hogy mi a jó megoldás, vagy mit kell csinálni, vagy hogyan kell megszólalni, vagy mit tegyek, akkor biztos, hogy aki nem dolgozik ebben, és nincsen annyi ismerete szakemberként a demenciáról, mint nekem, akkor ők még nehezebb helyzetben lehetnek. És tulajdonképpen így indult el az, hogy beszéljünk erről, és ne csak szakmai fórumokon beszéljünk erről, hanem próbáljuk meg kinyitni ezt a dolgot, hogy eljuttassuk azoknak, akik mondjuk vagy érdeklődnek azért, mert tartanak attól, hogy valamikor ők érintettek lesznek, vagy már ők érintettek mondjuk családtagjaik által, vagy egész egyszerűen csak érdeklődők. És valahogy így indult ez, hogy akkor ez az átalakulás, hogy ki is hova alakul át, hogy most én egy gondolkodó emberből egy nehezebben, lassabban gondolkodó, vagy időnként feledékeny, vagy egy idő után már adott esetben tájékozatlanná váló ember, ez is egyfajta átalakulás. Aztán, hogy hogyan változik az én személyiségem attól, hogy egyik pillanatban még gyermeke vagyok valakinek, utána meg felelősséggel tartozom érte. Ezek voltak azok, amit tulajdonképpen így valahogy a címet, nem én adtam ugyan a címet, de hogy teljesen egyet tudtam érteni, hogy ez egy jó cím. De az, hogy te a köztudatba kerültél, az egy korábbi dolog, mert már 2018-ban megalakult ez az alapítvány. Milyen céllal jött létre? Hát nagyon egyszerű oka volt. Annak idején indult a Richter Anna díj. És a Richter Anna díjra, akkor én már foglalkoztam demenciával élőkkel, már 10 éve szerintem, szociális intézményben, körülbelül, hát változó, de olyan 100 és 150 fő közötti súlyos demenciával élőnek biztosítottam én gyakorlatilag az orvosi ellátását. A mai napig így van ez, hogy én ott dolgozom, és én úgy éreztem, hogy az egy dolog, hogy a súlyos demenciával élők egy része szociális intézményben van, és ott kap megfelelő ellátást, akik nem kerülnek be intézménybe, vagy esetleg még a betegségük fennállásáról sem tudnak, vagy a család nem vesz tudomást arról, hogy szembe kell nézniük ezzel a problémával, ők úgy kallódnak így a mindennapokban. És akkor a Richter Annára beadtam egy ilyen ötletet, ami a demencia tanácsadó ötlete volt, és hát bekerültünk a döntőbe.
És az ötletet megint nem magamtól, vagy nem én hoztam, csak hogy tulajdonképpen fölmerült, hogyha mondjuk nyerünk, akkor ezt hogyan lehet finanszírozni, és akkor így jött ez az alapítványos díj. Aztán ott nem nyertünk, mert hogy túl nagy volumenű volt a projekt a pályázható vagy a díj összegéhez képest, de aztán megmaradt az alapítvány, és megpróbáltunk célt találni, vagy célt keresni hozzá, és azt gondolom, hogy találtunk célt. Az elmúlt években Alzheimer kafét működtettünk, ami egy ilyen alulról szerveződő, elsősorban ilyen támogató beszélgetéseket szolgáló civil kezdeményezés. Szerencsén az alapítvány elindította ennek a kafénak a működését. Igaziból nem elégítette ki azért az én igényeimet, mert hogy azt éreztem, hogy nem a célközönség jelenik meg, hanem az érdeklődők jönnek el, akik többet szeretnének tudni mondjuk a betegségről, ami persze nagyon helyén való, de mégiscsak én azt szerettem volna, hogyha a demenciával élő családoknak tudunk valamiféle támogatást adni. Aztán jött a Covid, ami nagyon elcsépelt dolog, de egy biztos, hogy én ott éreztem meg azt, hogy valóban milyen nagy segítség lehet, hogyha tájékoztatjuk a társadalmat, hogyha csak ilyen példákat hozok belőle, hogy idősáv. A demencia tünetei között mondjuk az időbeli tájékozódás, az mondjuk elég érdekes helyzeteket szül, hogy valamikor fölcserélődik a délelőtt a délutánnal, a nappal az estével, hogy most hol is tartunk időbe, és akkor elvárjuk, hogy mondjuk ők egy 2 órás idősávban menjenek el vásárolni, akik otthon élnek. Aztán a maszkviselés, hogy ugye kötelező volt, hogy például, hogyha elment egy demenciával élő otthonról, és nem vette föl a maszkot a buszon, ezt saját személyes élményem, mert édesanyámat leszállították az autóbuszról, aki nem értette, hogy mi történik vele, és hogy igaziból ez egy végtelen kellemetlen helyzet volt, ahogy ő erre visszaemlékezett, és ahogy ő ezt elmondta. Tehát számtalan olyan dolog jött elő, például kimenjen el bevásárolni, amikor teljesen nem lehetett menni sehova, ami arra hívta föl a figyelmet, és nem csak az enyémet, hanem hál' Istennek vagyunk többen szakemberek, hogy fogjunk össze és próbáljuk meg valahogy megint csak, nem jó szóval, de társadalmasítani azt a problémát, hogy aki demenciával élő a mindennapokban milyen nehézségekkel küzd. És az alapvető célunk az kettős. Az egyik, hogy akik még otthon vannak, és mondjuk enyhe demenciával élnek, őket próbáljuk meg segíteni. A másik pedig, hogy akik már előre haladottabb állapotú betegeket gondoznak, családok, de otthon van a demenciával élő, és ők próbálják megoldani ezt, nekik valamiféle ilyen támogató közösséget hozzunk létre. És akkor voltak ilyen kezdeményezéseink, amiket azért sikerült így támogatásokból megvalósítani. Egyrészt van ilyen kommunikációfejlesztő programunk, hogy hogyan is kell kommunikálni egy demenciával élővel, hogy azt a célt elérjük, amit szeretnénk, és ilyen nagyon egyszerű dolgokról kell beszélgetni, hogy például, hogyha koszos a ruha, akkor például azt ő levegye, mert ő nem biztos, hogy koszosnak látja, és főleg nem ért, hogy miért akarom én levetkőztetni, vagy olyan egyszerű dolgot, hogy akkor most menjünk el WC-re, vagy cseréljük ki a pelenkát, tehát hogy nagyon, nagyon egyszerű dolgok azok, amiket ők nem feltétlenül akarnak akkor, amikor mi gondoljuk elvégezni, de mégiscsak fontos lenne, hogy ez megtörténjen, és hogy ebben hogyan kell nekünk részt venni családi gondozóknak, tehát ez volt az egyik program, a másik pedig az tulajdonképpen egy ilyen félig meddig tudományos munka volt. Különböző kutatási módszereket próbáltunk ki arra vonatkozóan, hogy lehet-e azzal valós szükségletmérést elindítani. Ez részben ment az anyagi támogatások oldalára, hogy azokat a családokat, akik gondoznak, milyen formában, hogyan lehetne anyagi támogatásban részesíteni, illetve a másik oldalon, hogy milyen tanácsokkal lehetne őket segíteni, hogy hatékonyabban, és mondjuk számukra kevésbé megterhelően tudjanak gondozni. Úgyhogy ott tartottunk, akkor, amikor kicsit bővült az alapítvány, mert hogy nekem ami örök problémám, hogy mindig mi szakemberek próbálkozunk azzal, hogy valamit csináljunk a demenciával élőkért, és hogy ezek soha nem érnek igaziból célba, és akkor én nagyon kerestem a válaszokat, hogy miért, és rájöttem, hogy azért, mert hogy nem a valós szükségletekre reagálunk a kezdeményezéseinkkel, hanem így kitalálunk valamit, vagy láttuk, hogy valamelyik országban ez jól működik, és akkor azt gondoljuk, hogy ha ott jól működik, akkor nálunk is fog. És akkor elkezdtem keresni, hogy hogyan tudjuk ezt így
akár a mi körülményeinkre, vagy Magyarországra vetítve hasznosítani, és akkor itt jött be az, hogy mindenképpen kell, hogy legyen az alapítvány munkájában olyan segítő civil szervezet, ahol megjelennek az érintettek. És hogy ezt ki fogja fölvállalni, hogyan fogja fölvállalni, ezt akkor még nem tudtuk. De nagyon bizakodóan indultunk el, így jött ez a Nem vagy egyedül civil támogatói kör, ami azért még mindig nagyon sánta, még mindig fél lábon áll, mert még mindig azért valahol a 10-2-höz van az érintettek és a szakemberek aránya, és én nagyon nem szeretném ezt elvinni a szakember oldalra, én nagyon szeretném, hogyha az érintetti oldal lenne sokkal erősebb ebben a civil támogatói körben. És ahogy ez így létrejött, akkor jött, hogy akkor hogyan próbáljuk meg megmutatni, hogy mit szeretnénk csinálni, és akkor így jött, hogy ez a podcast, ez egy ilyen nagyon alkalmas eszköz erre. Úgyhogy itt tartunk most az alapítvánnyal. Szerintem az nagyon hasznos lenne, hogyha mondjuk így a demenciát, vagy az Alzheimer-kort, most így lehet, hogy még bennem sem egészen tiszta a két fogalomnak a tartalma, hogy esetleg ebben mint orvos tudná segíteni, hogy mit is kell ez alatt érteni, hogyan lehet ezt felfedezni mondjuk egy hozzátartozónál, hogyan találkoznak az emberek a mindennapokban ezekkel a jelekkel. Ugye a fogalmak tisztázása nagyon fontos, mert hogy igaziból szinonimaként használjuk ezt a két kifejezést, de ez nagyon különböző. Az egyik a tünetnek a megnevezése, az a demencia. A demencia szindróma, ugye szindrómának nevezi az orvostudomány, az ilyen tünet együtteseket. Ha több tünet ugyanazon betegséghez kötődően együttállásban jelentkezik, akkor a szindrómaként kezeljük. És a demencia szindróma az ilyen tünetcsoportoknak az együttállását jelenti. Minden tünet mögött van egy betegség, vagy legalábbis igyekszik az orvostudomány valamilyen betegséggel magyarázni, és ezt a betegséget hívják jelen esetben Alzheimer-kórnak. De az Alzheimer-kór az valóban 60-70%-ban a hátterében áll a demencia tüneteknek, de az az egyik betegség, ami ezt okozhatja. Ezen kívül azt mondjuk, hogy körülbelül 100 olyan kórállapot van, ami demencia tünetet okozhat. És ez fontos, hogy ha demenciával élőről beszélgetünk, akkor nagyon sok mindenről beszélünk egyszerre, de nem jelenti azt, hogy ő biztosan Alzheimer-kóros. A legnagyobb tapasztalatunk az Alzheimer-kór kapcsán jelentkező tünet együttessel van. De nagyon sok az átfedés a más betegségekkel kapcsolatban, mert hogy a gondolkodási funkciók azok, amiket úgy próbálunk valahogy mérni, és a gondolkodási funkciók változásai azok, amik tulajdonképpen a markáns tünet együttese ennek az egész demencia szindrómának. Úgyhogy hogy hogyan vehetjük észre, talán most kell, hogy erről beszéljünk, mert az egyik ilyen dolog, ami azt gondolom, hogy a köztudatban kellő intenzíven benne van, a feledékenység kérdése, hogy ez a rövidtávú memória zavara, ez azért most már nagyon gyakran megjelenő kifejezés, csak ezt nagyon gyakran elbagatelizáljuk, és azt mondjuk, hogy ez a korral együtt járó feledékenység, és belecsúszhatunk egy olyan csapdába, hogy úgy eltoljuk, vagy elhárítjuk magunktól azt a szembesülést, hogy ez egy tünet. Ugye az életkorral együtt járó, mondjuk úgy, hogy szenilitás, vagy feledékenység, az nem kóros. De a normális öregedésnek nem része a rövidtávú memória zavara. Tehát, hogy fontos, hogyha valaki ilyet észlel magán, akkor menjen el orvoshoz, lehetőleg, hogyha az egyik helyen nem kap segítséget, akkor forduljon egy másik orvoshoz, ahol azokat az alapszűrőteszteket el lehet végezni, ahol el lehet azt dönteni, hogy ez most tényleg a kóros kategória és tényleg probléma, vagy valami élethelyzeti változáshoz kötődő, hangulatzavarhoz kötődő, vagy valami vagy egyszerűen csak egy aggodalom, és egy valóban nem egy feledékenység, hanem csak elfelejtettem, hogy. Hogyha visszagondolunk akár a saját gyermekkorunkra, és hányszor van az, hogy otthon hagytuk a tornazsákot, meg hogy nem elfejtettük a házi feladatot megcsinálni, és akkor ezen így viszonylag könnyen túllendülünk, természetesen túllendülünk, hiszen ez elfelejtettem. De ez nem ugyanaz a fajta feledékenység, mint amivel a demencia kapcsán találkozunk, mert hogy ott
az ember kicsit megáll, gondolkodik, és eszébe jut, hogy ott hagytam a tornazsákot. És amikor ezt felidézi, akkor pontosan tudja adott esetben, hogy az a tornazsák hol van. Egy demenciával élőnél, hogyha elfelejtette mondjuk, hogy hova tette le a kulcsát, akkor feltétlenül azt sem tudja felidézni, hogy volt-e a kezében. És az sem biztos, hogy rögtön eszébe jut, hogy nem tudja, hogy hol van, csak amikor szüksége lenne rá, és elkezdi keresni, akkor fogalma nincs, hogy merre induljon el, és akkor így feltúrjuk az egész lakást, számtalanszor csináltuk ezt végig, már mindenhol kerestük, majd megtaláltuk a hűtőszekrényben, vagy a konyha asztal fiókjában. Tehát, hogy ilyen kicsit ilyen rendellenes helyeken fordulnak elő olyan tárgyak, amik nem oda valóak. Tehát, hogy fontos azért abban különbséget tenni, hogy elfelejtek valamit megcsinálni, vagy memóriazavarom van, ez egy nagyon különböző dolog. Általában azt mondjuk, hogy demenciáról akkor beszélünk, hogy egy magasabb gondolkodási szintről visszalépünk egy alacsonyabb gondolkodási szintre. És a gyerekeknél van egy felfelé ívelő szakasz van, itt pedig egy lépcsőzetes, vagy pont az Alzheimer kapcsán egy progresszív, romló, lefelé lépkedésről van szó. És a felismerésben ez nagyon fontos, hogy ismerjük a hozzánk tartozót, vagy ismerjük a szomszédot, hogyha 20-30 éve együtt lakunk vele, hogyha megváltoznak az ő szokásai, akkor el kell kezdeni gyanakodni, hogy egészen konkrétan mire gondolok. Például, hogyha egyébként mindig rendezett volt a ruhája, és most elkezd váratlanul olyan kicsit ilyen koszosabb ruhákba járni, vagy egyszerűen csak nem cserél, nem vált ruhát, hanem már harmadik napja ugyanabban a ruhában látom. Vagy ha elkezdett a testsúlya csökkenni. Vagy látom, hogy mondjuk eddig mindig rendszeresen járt fodrászhoz, de elhanyagolja, most már nem megy a fodrászhoz, a megjelenését elhanyagolja, vagy azt tapasztalom, hogy mondjuk túl gyakran leég valami a gázon, és hogy jön ez az éget szag. Tehát, hogy egy csomó olyan indirekt jel van, amiből mondjuk a környezet tájékozódni tud. Nyilván a családoknál ez egyszerűbb, aki meg nem családban él, hát ott egy picit nehezebb helyzetben vagyunk. De azért kell felhívni az emberek figyelmét, hogy akár mondjuk egy szomszédnál is felfedezzük ezt a változást, és esetleg a hozzátartozókat értesítsük erről. Igen, hát erre lenne jó a jó szomszédi viszony. Igen, ugye a hozzátartozók ők azért viszonylag hamar találkozhatnának mondjuk a problémával, csak valamiért az a tapasztalat, nyilván ennek nagyon sok okát és racionális okát lehet találni, hogy nagyon sok idős ember egyedül él. Nyilván el kellett költözni a családnak valahol, ahol munkát vállal, nagyon sokan elmentek külföldre, és az akkor még 50-60 évesen itthon hagyott szülőknek nem voltak ilyen problémái, de eltelt azóta 10-15-20 év, és ez a probléma itt van, és rengeteg idős ember van, aki egyedül van, és valamilyen formában már érintett a demencia által. Itt vagyunk nehéz helyzetben. De azt gondolom, hogy ebben is nagyon komoly szerep és felelősségvállalás lenne, hiszen azért a magyar nép nem egészséges nép, orvoshoz mindenki jár, tehát ebben nagyon fontos szerepe lenne az alapellátásnak, az egészségügyi alapellátásnak, hogy felismerje ezt a problémát, hogy már most ebben a hónapban harmadjára jött el, hogy már most megbeszéltük, hogy legyen mégsem úgy van, ugyanezek a jelek, hogy mondjuk a rendezetlenség, a tisztátlanság megjelenése, a lakókörnyezet, hogyha hívásra kell menni, hogyha bemegyek egy lakásba és látom, hogy ott föl van halmozva egy csomó minden, akkor az valahogy gyanús kell, hogy legyen, hogy itt van valami probléma. Ami baj, hogy szerintem minket sem igazán képeztek az orvosi egyetemen erre a problémára. Ugye én végeztem, hát már lassan 25-30 éve az egyetemen, akkor még nem éltek ilyen sokáig az emberek, nem foglalkoztunk ezzel, nem tudtuk, hogy ez probléma lesz. Mikor kezd ez kialakulni? Régen nem volt ez. Régen nem volt, mert nem éltünk ilyen sokáig. Most, hogyha környezetébe belegondol valaki, csak a közvetlen családi környezetébe, biztos, hogy minden családban van 80 év körüli. De lehet, hogy 85 éves is. És ugye ma azt mondjuk, hogy 80 éves kor fölött minden második ember valamilyen formában érintett a demencia által, vagy mint tünethordozó, vagy pedig mint gondozó családtag. És azért ez egy nagyon nagy szám. Valahol a folyamat nagyon nehezen felfedezhetően kezdődik, és ez probléma is,
de körülbelül ott a 60 és 65 éves kor körül ott érdemes az embernek valamilyen állapotfelmérő, vagy ilyen mondjuk státuszvizsgálatra elmenni, és ott mondjuk már érdemes egy ilyen szűrődemencia teszten részt venni. Nem azért, mert problémája van, csak hogy mondjuk legyen egy kiindulási alap. És aztán utána, hogy az egyéni sorsok hogyan alakulnak, azt szoktam mondani, hogy ez egy ilyen 1000 arcú betegség, nincs két egyforma beteg, minden beteg más, és minden betegnek máshogyan kezdődnek a tünetei, és valahogy vagy általában a legtöbb betegnél egészen más az első tünethordozó funkciókiesés. Van, aki időben nem tájékozódik jól, valakinek a felismerés okoz problémát, valakinek a bonyolultabb egymást követő funkció kivitelezésében van nehézsége. Gondolok itt egy egyszerű öltözködésre, vagy egy húsleves elkészítésére. Tehát van, akinél ilyen jelekben, van, akinél meg valóban a memóriazavar lesz a domináló tünet. De lesz olyan is, aki meg hangulatzavarral fog küzdeni, feladja a régi közösségbejárást, abba hagyja a régi hobbiait, megül a lakásban, nem szívesen megy ki, nem jár társaságba, tehát önáll egy hangulatzavarral indul ez a folyamat. Nagyon-nagyon sokféle, nagyon nehéz. Amikor te a pályaválasztás előtt voltál, és úgy döntöttél, hogy orvos leszel, abban volt-e valami olyan, amit a gyerekkorodban hoztad? Hát akkor még nem tudtam. Hát, nem Ma tudtam. már tudom. Nem. Tulajdonképpen azért lettem orvos, mert jó tanuló voltam. Nem voltak ilyen nagy álmaim, hogy majd egyszer orvos leszek, de ez így alakult valahogy, hogy így. És aztán én nagyon sokáig a pályám elején, ugye most is vannak kirendelések, főleg így a Covid kapcsán, meg szolgálati jogviszony, ez egy ilyen nagyon érdekes körlet, de ugye, hogyha visszagondolok, amikor én elkezdtem dolgozni, akkor minket is így kirendeltek. Kirendeltek a krónikus belgyógyászatra, a fertőző osztályra, a kiózanító állomásra, számtalan helyre így menni kellett fiatal orvosként dolgozni, és hogy akkor ez így az életünk része volt, nem okozott akkora problémát, mint manapság. És azt valahogy azért attól óckodtam, hogy én így az úgynevezett krónikus belgyógyászat, ami a köznyelben elfekvőként van jelen, hogy én oda így menjek, mert hogy az olyan nagyon, hát ott ilyen, az nem. És akkor valahogy még azt is elértem, hogy nem kellett oda mennem. Soha nem gondoltam, hogy én majd egyszer így házi orvosként fogok abba a helyzetbe sodródni, hogy egy idős otthonba, ráadásul egy ilyen nagy létszámú idős otthonba, én demenciával élőkkel fogok foglalkozni. És aztán így ott ragadtam, még akkor így, aztán felismertem, hogy nagymamámnak valószínűleg ilyen problémája volt, és akkor így abból a kötődésből táplálkozva így még jobban odafordultam így a demenciával élők felé, és akkor ez így ment, és akkor így olvastam, tanultam, tapasztalatot gyűjtöttem, és akkor egyszer csak így nem is tudom, így belesodródtam abba, hogy hoppá, hát, hogy lehet, hogy én nekem ezzel így a mindennapok szintjén, családon belül is foglalkoznom kell. Nagyon nehezen ment a felismerés. Korábban foglalkoztam is azzal, hogy ilyen beszélgetésekben, hogy amikor az orvos is laikus címmel, én így elmondtam a magam vívódásait azon, hogy valóban, tehát hogy biztos, hogy ez az. Tehát én ma is látom magam abban a dilemmában, hogy valóban ez most demencia, vagy most ezzel mit is kéne kezdeni, vagy tehát, hogy az ember... Ez egy kicsit olyan, nem, hogy az orvos így ésszel próbálja ezt felfogni, a laikus pedig érzelmileg próbálja ezt megélni, és így a kettőt nem tudja összehangolni, és akkor ebből van ez a hárítás dolog? Hát, vagy úgy nem is hisszük el, hiszen nem így ismertük meg. Nekem édesanyám középiskolai tanár volt, ilyen szakfelügyelő volt, még akkor ilyen szakfelügyeleti rendszer. Őt ismerte mindenki, rengeteg orvos kollégámat készített föl az egyetemre, biológiából. Ő egy ismert személy, és hogy azzal szembenézni, hogy akkor ő most így már nem emlékszik rá, hogy ő hol tanított, vagy hogy amikor mondtuk, hogy a Kossuth gimnázium, akkor hát mondta, hogy, hogy azt nem tudja, hogy az micsoda, hogy akkor erről meséljünk neki. Én azt gondolom, hogy vagy nekem én ott abban a közösségben nem orvos voltam,
hanem így ott voltam egy olyan bizalommal odaforduló gyerek, aki maximálisan felnézett és elismerte az édesanyja tudományát, és azzal szembesülni, hogy ő neki ilyen problémái vannak, ezt én nem akartam elhinni, hogy van. És azt sem tudom, hogy hárítás ez, vagy a tudomásul vételkép, vagy alkalmatlan voltam tudomásul venni, nem tudom. Miközben... mi volt az első olyan élmény, vagy szóval meghatározó élmény a demenciával kapcsolatban? Nyilván akkor ezek szerint az édesanyáddal kapcsolatban jött ez az első élmény? Nem tudom, mert hogy most, hogy így felidézem, azért a családunk másik ágán, tehát a férjem oldalán apusom állatorvos volt, és akkor egyszer csak ott is szembe kellett ezzel néznünk, és akkor azt úgy tudtam kezelni, az olyan egyszerű volt azt mondani, hogy hát igen, hát ez demencia, és akkor így ott így tudtam orvosként így fölvállalni a szerepet, és mondjuk nekem a férjem benne tudott maradni az orvos szerepébe, és ő ezt férfi emberként nagyon tárgyilagosan tudta kezelni, hogy igen, a papával ilyen probléma van. De még akkor is így mindig úgy éreztük, hogy tehát anyukámmal nem, hát ő egy olyan okos asszony, hát mindig mindenki felnézett rá, hát ez így. És aztán igaziból a konkrét ráébredés az ő viselkedés változásából következett, és a viselkedés változása az nem is annyira felém, mint inkább az unokái felé megváltozott viselkedése volt, amikor azt kellett, hogy mondjam, hogy itt most már komoly beavatkozásra van szükség. De azért ezzel eltelt, hogyha én visszaemlékszem, akkor ezzel eltelt egy akár másfél év is. Hogy így mindig jött a gyerekektől, az én gyerekeim, ugye én házi orvos vagyok alapvetően, délelőtt, délután felváltva van a rendelés, hogy hozni-vinni tudjuk a gyerekeket, ezért a férjemmel is felváltva ment a rendelés, és nekem anyukám nagyon-nagyon sokat segített abban, hogy a gyerekeim ott tartanak, ahol most is tartanak, mert oda jártak tanulni. Ő ugye pedagógus lévén nyilván tanulásmódszertant mindent így rakott rájuk, aztán kire jobban sikerült, kire kevésbé, de hogy ő mindent megtett azért, hogy ez így legyen, és amikor a fiam elkezdte mondani, hogy ő nem szeretne oda menni, és akkor ilyen nagyon egyszerű dolgok voltak, mert hogy édesanyám szerint nem időben ért haza, nem akkor ment, amikor mondta. És akkor ott elindult, nyilván ő gyerekként, meg akkor még így nem tudtuk ennyire a problémát, de mondta, hogy de ő akkor ment, és akkor ő állította az ő igazát, és nem értettük, hogy mi történik, és akkor egyszer csak rájöttünk, hogy hát nem tudta édesanyám, hogy most melyik nap van. De ez közöttük el tudott jutni odáig, hogy édesanyám, akinek nem sok, de hogy ő ki tudta azt mondani, hogy ő kitagadja Mátét. Nem tudom, honnan tagadta ki, de hogy ő kitagadja az én fiamat. És az én fiam haza tudott úgy jönni, sírva, aki bármire a mai napig bármit megtesz a nagymamájáért, de haza tudott úgy jönni sírva, hogy őt kitagadta, mama, most ő mit csináljon. Tehát ez egy borzasztó vívódás szerintem egy családban, hogyha egy ilyen nagyon szerető közeg van. Sokkal könnyebb talán ott, ahol nincs ennyire szoros érzelmi kötődés. Igen, azt akartam is kérdezni, hogy igazából neked gyerekként, vagy fiatal felnőttként, vagy akár így addig, amíg az ő állapota meg nem változott ilyen mértékben, hogy milyen volt a viszonyatok, mert nyilván én azt gondolom, hogy ez nagyon erősen befolyásolja azt, hogy érzelmileg hogy tudja az ember feldolgozni azt, hogy ő már nem az, aki volt. Hát azért azt tudni kell, hogy ő pedagógus lévén rendkívül szigorú volt, és rendkívül autoriter. Tehát ő nagyon rajtunk tartotta gyakorlatilag, nagyon irányította a mi életünket, nehezen tudta azt elfogadni, hogy például én a kisebbik, nekem volt egy nővérem, csak ő sajnos meghalt már, de hogy ő nagyon nehezen tudta, a nővérem nem ismertette Miskolcról egyetemre. Na, én megtaláltam azt az egyetemet, orvosegyetemet, ami a legmesszebb volt, vagy hát majdnem a legmesszebb volt Miskolcról, mert Pécsre még mehettem volna, de így Szegedre mentem, mert hogy én valamiért azt éreztem, hogy nekem ebből ahhoz, hogy az én személyiségem fejlődjön, egy picit hátrébb kell lépni. Tehát nagyon erős volt minden oldalról a kötődés. De mikor visszamentem, akkor ő kvázi büszkén fogadta azt, hogy az ő munkája beérett, nővérem ő ugye jogi egyetemet végzett, én orvosegyetemet végeztem, és akkor ő akkor ebben így meg tudott nyugodni, és akkor ez így egy picit így engedte, hogy így felnőtté váljunk.
Aztán nagy nehezen, amikor végre eljutottunk oda, hogy akkor unoka, akkor költöztünk Miskolcon belül közelebb egymáshoz, és akkor tulajdonképpen ezt a fajta kicsit ilyen irányító szerepet, ezt így áttette így az unokákra, amiért alapvetően én hálás vagyok, mert azt gondolom, hogy jó gyerekeket neveltünk így együtt, ami a mai napig szerintem így élhető, mert hogy azért így általában nem egyedül megyek látogatni őt, hanem még mindig eljönnek a gyerekek is, még annak ellenére, hogy ezzel a lányokat már nem annyira tudja így név szerint szólítani, de hogy még mindig érzik azt, hogy amit ők kaptak, azt vissza is kell adni. És milyen fázisokon mentél keresztül, amíg eljutottál odáig, hogy úgymond diagnosztizálni tudtad az édesanyádról azt, hogy ő neki milyen problémája van? Hát, amikor rájöttünk, akkor igaziból volt egy ilyen, nagyon sokat gondolkoztam azon, hogy legyen tovább, mert hogy azért nyilván én házi orvos vagyok, belgyógyász vagyok, tehát alapvetően ez a pszichiátria meg a neurológia, az ideggyógyászat szakterülete, és akkor így gondolkoztam, hogy mit is kéne csinálni, és akkor így aztán rájöttünk, vagy így, ahogy beszélgettünk a férjemmel, hogy nem biztos, hogy ki kell tenni annak, hogy én amikor már nyilvánvalóvá válik számomra, hogy ő deficittel él, és gondolkodási deficittel él, hogy én kitegyem őt annak, hogy elvigyem ezre a klasszik demencia vizsgálatra. Nyilván ez egy speciális helyzet, hogy én orvos vagyok, és azt is tudtam, hogy nyilván gyógymód meg nincsen. Miután ő neki semmilyen más betegsége nincs, a mai napig nem szed semmilyen gyógyszert, igaziból soha nem is szedett semmilyen gyógyszert, soha nem volt magas a vérnyomása, nem cukorbeteg, semmilyen betegsége nincsen. Tavaly még 8,5 kilométert sétáltunk a bükkben, tehát a mozgás szempontjából is még egy nagyon fit állapotban van, most 84 éves. Igaziból én úgy döntöttem, hogy tekintettel arra, hogy nincs gyógyszeres terápia, nincsen semmi, egyértelmű a tünetek alapján, mivel állunk szembe, hogy én ennek őt nem teszem ki. És akkor nekem ami a nehézséget okozta, hogy hol van az a pont, ameddig én el tudok menni munka mellett, gyerekek mellett az ő gondozásában, és hol van az ő életében az a pont, amikor bevonható a külső segítség. És hát ez egy hosszú folyamat volt, meg egy hosszú út volt, ez egy ilyen 1,5 évet évődtem azon, hogy ezt hogyan lehet megcsinálni. És ebben neked volt valaki, aki tudott segíteni? Nyilván a családon, férjeden, gyerekeiden kívül kellett esetleg, nem tudom, pszichológus segítségét kérni abban, hogy ezt te földolgozd magadban, hogy esetleg az édesanyádat, mert te nem tudod ellátni a családod mellett úgy, ahogy te szeretnéd, és mondjuk egy külső segítséget kell igénybe venni. Egyrészt volt olyan segítség, aki át tudta venni egy picit tőlem ezt a szerepet, az unokatestvérem, ő nagyon sokat segített ebben. Hát nyilván megint csak egy speciális helyzet van, mert elvileg nekem van ilyen klinikai pszichológus végzettségem, tehát hogy én azt így magamban azért tudtam ezt így vezetni, ezt a folyamatot, de most az idén januárba költözött be szociális intézménybe, az utána levő időszak, és valahol a mostanáig tartó időszak azért az egy nagyon nehéz időszak volt. Nem is igazán találtam meg azt a kapaszkodót, így talán a mai nap kaptam ehhez muníciót, azt a kapaszkodót, amivel így túl tudom tenni magam azon, hogy ő intézményben van, és az intézményi beköltözéssel együtt járt egyfajta állapotrosszabbodás. A környezetéből való kimozdítás az nyilván nagyon rosszat tett neki. A családon belül így a férjeddel, gyerekeiddel mennyire tudtatok nyíltan beszélgetni arról, hogy mi van a mamával, és hogy mi ennek a lefolyása, hogy mire számíthatnak ők egyáltalán? Ugye én sokat tudok, azt gondolom, a demenciáról, és ezért mi nagyon sokat beszélgettünk, hogy a gyerekek értsék, hogy mi történik, és ugye most a legkisebbik gyerekem gyakorlatilag 16 éves, ami azt jelenti, hogy amikor ezzel az egésszel kellett találkozni, akkor ő 9-10 éves volt. Számomra nagyon meglepő és nagyon pozitív élmény volt, hogy mennyire értették az ő esendőségét, és hogy milyen igyekezettel próbálták, miután megtudták, hogy ez micsoda, és hogy nem ellenük irányuló, sem a vita. És hogy megtanultuk együtt azt, hogy ezeket hogyan lehet kvázi leszerelni, hogy ebből ne konfliktus legyen,
hanem adott esetben legyen ebből legyen egy ilyen vidám felütése az egésznek, és hogy igaziból, amikor ezt ők megtanulták, és önállóan is tudták alkalmazni, akkor elindultunk egy nagyon jó időszakba, mert szoktam mondani, hogy az én édesanyám volt a legvidámabb és a legviccesebb édesanyja akkor, annak ellenére, hogy gondolkodási funkciózavarokkal küzdött, de hogy tudta ezt, nyilván intelligenciájából, a tanultságából adódóan tudta ezt az egészet kellő intelligenciával fogadni, mert ez nagyon fontos. És nekünk abban kellett szerintem nagyon komolyan mellette állni, hogy nem helyzeteket élezünk ki, mert azt láttuk, megéltük, amikor kitagadta Mátét, hogy a kiélezett helyzetekben nem fog tudni védekezni, csak agresszorrá tud válni, hiszen az ő személyiségét sértjük meg azzal, hogy megkérdőjelezzük az ő hitelességét, hanem ezt az egészet át kellett tenni egy ilyen nagyon terelő, egy nagyon vidám, egy nagyon felszabadító kommunikációba, és akkor amikor a gyerekek hozták és már vitték, hogy gyere mama, nézzük meg a naptárt, hogy milyen nap van ma, azonosítsuk be, és akkor elkezdődött, hogy ők ezt tudták valahogy ilyen jól kezelni, onnantól kezdve nagyon-nagyon kellemes meg vidám időszakaink voltak, és mi nem tudtuk őt hova tenni, így társas utazásra mentünk, így voltunk Erdélyben, mert azt kérte, hogy ő oda egyszer még szeretne elmenni, felültünk a buszra, csak nagyon kellett figyelni rá, mert mindenkivel beszélgetett, mert nem ismerte meg, hogy ki tartozik a csoporthoz, meg ki nem. Ugyanígy voltunk egy Benelux körúton, sőt, még Szentpétervárra is így vittük már el, hogy ő már akkor demenciával érintett volt, de mentünk a társas utakra, és akkor ott voltunk mindig körülötte, és mind csak annyit engedtünk a kívülről bejövőknek, amit még így tudtunk kezelni, hogy ebből ne legyen probléma. Én mindig az idegenvezetőt tájékoztattam, hogy nekünk ezzel nehézségünk van, de ezt így kezeltük. Hát elvisszük, most volt az első, hogy nem vittem el, de elvittük minden érettségi találkozóra az érettségiző osztályaihoz. Volt, amikor a fiam vitte el, hogyha én nem tudtam elvinni, és ott is mindig elmondtuk, hogy ő ezzel a nehézséggel él, és boldog volt. Tehát, hogy ő nagyon meg tudta élni az örömöt, nagyon sok pozitív érzelem érkezett hozzá. Azért, mert annyira szeretetteljes légkörrel vettétek körülbe, és így annyira úgymond példaértékű az, ahogy ti kezeltétek ezt az egész helyzetet, mert nem megnehezítettétek saját magatok is az ő számára, hanem megkönnyítettétek így most így jelképesen a humorral, hogy ezt könnyebben meg tudja ő is élni, meg hogy nektek is egy ilyen úgynevezett játék legyen, ha már ennyire... Ha már nem tudunk segíteni, akkor legalább ne roncsunk a helyzeten. Mindig ez volt, amit így mondtam a gyerekeknek, hogy ez egy fontos dolog, hogy nem azzal kell szembesíteni őt, hogy ezt nem tudja, hanem meg kell keresni, hogy mi az, amit ebből hasznosítva meg tudjuk mutatni, hogy az most éppen mit jelent. Nehéz. Nem tudom, hogy tudnám ezt átadni gondozó családoknak, hogyha mondjuk ők azzal jönnének, hogy mondjam el, hogy ezt hogyan lehet, vagy van erre, vagy módszerez. Azért a demenciával élők ellátásában vannak ilyen gondozási módszerek, amik jól beváltak. Van ez a személyközpontú gondozás, és van ez a klasszikus, ez a legjobb barát modell, ami tényleg arról szól, hogy helyezkedjünk az ő világukba, és legyünk ott segítőként, és hozzuk be azt, ami őben éppen hiányzik. És hogyha kell, akkor hozzuk a tréfát, hogyha kell, akkor adott esetben hozhatunk szomorú érzelmet is, de mindig maradjunk tárgyilagosak, soha ne csapjuk be, soha ne verjük át, soha ne állítsunk valótlan. Tehát mindig a valóságot mondjuk, de azt úgy mondjuk el, hogy ő el tudja fogadni. Ez fontos, ezért is gondoltuk azt annak idején, hogy az első dolog, amit az alapítvány munkájába szeretnénk így beemelni, a kommunikációfejlesztést, a demenciával élőkkel való kommunikációs tréninget. És szerintem nagyon jól sikerült. És erre van egyébként igény? Nincs. Vagy... Sajnos. Nincs. Igaz, jött a Covid, tehát hogy mindent ráfogunk erre. Tulajdonképpen megkerestünk önkormányzatokat, próbálkoztunk olyan helyekre eljutni, akik ügyfelekkel
foglalkoznak. Bankoknak ajánlottuk, ahová bemegy egy idős ember, aki adott esetben enyhe demenciával él, és még vannak banki ügyletei. Próbálkoztunk a vízgáz, a közműszolgáltatóknál, próbálkoztunk az önkormányzat, kormányhivataloknak ilyen ügyfél. Nem. És elsősorban az alapítványt olyan emberek keresik meg, akik valamilyen úton, módon szembesülnek, hogy a családjukban a demencia jelei megjelentek, és segítségre van szükségük? Hát mint orvost keresnek meg. Inkább orvosként keresnek meg. Ugye nyilván az alapítvány azért most kezd így belendülni, meg valahogy egy kicsit most lesz professzionális. Eddig inkább miután nagyon kevesen és inkább szakmai oldalról közelítettük, nem igazán tudtuk kitenni a társadalomba a demencia ügyét, így inkább ilyen próbáltunk így kicsit így felkészültebbekké válni, vagy ezekkel a kutatásokkal egy picit megerősíteni, vagy megkeresni azt, hogy mi az, amire szükség van, amivel segíteni tudunk. Talán most lesz ebben egy fordulat. Amikor egy ember szülővé válik, akkor az teljesen természetes, hogy a gyerekéről gondoskodik. Ugye itt a betegség kapcsán viszont előáll az a helyzet, hogy a gyereknek kell gondoskodni a szülővel. Tehát egy kicsit ilyen szerepcsere történik, hogy te tulajdonképpen vagy az édesanyád lánya, de közben egy kicsit így az anyukája is lettél, mert hogy gondoskodnod kell róla, mert ő már nem tudja esetlegesen magát ellátni. Ezt hogyan éli meg az ember, hogyan tud egyik szerepből a másikba, vagy létezik-e még az anya-lánya kapcsolat? Nagyon jó a kérdés. Én azt gondolom, hogy a gondozásba abba sodródunk. Nem kerülünk tudatosan bele, hogyha egy családon belül az érzelmek kellően intenzívek, és jól kerültek átadásra, akkor az ember, mint gyerek, teljesen természetesnek érzi a gondoskodást a szülő irányába, és aztán utána, miután ez a betegség, maga az Alzheimer-kór, ez egy 8-10-15-20 éven átívelő folyamat, és lassan általában, főleg ha nincs kísérő betegség, ez egy lassan progrediáló, lassan romló folyamat, ebbe így sodródunk, mert először csak arra van szükség, hogy mondjuk elmenjünk bevásárolni. Vagy csak arra van szükség, hogy telefonon segítsünk, vagy mondjuk megkeressük a kulcsot. Aztán utána lehet, hogy arra van szükség, hogy akkor egyszer csak így kezdjünk ilyen emlékeztető cetliket írni, hogy ne maradjon el, ne felejtsen el dolgokat. Aztán már lehet, hogy arra is szükség van, hogy főzzünk. Utána szükség lesz arra, hogy takarítsunk, hogy segítsünk fürdeni. De ez egy ilyen nagyon hosszú ideig tartó folyamat, és nem feltétlenül veszi azt az ember észre, hogy ő most mivé vált. Aztán egyszer csak lehet, hogy tényleg csak ezt így nem fogalmazza meg az ember magának, hogy tulajdonképpen elveszíti azt a személyes kapcsolatot, kvázi az anya-lánya kapcsolatot, vagy nevezhetjük ezt minőségi időnek, hanem átmegy abba, hogy akkor én is mindig rohantam este, hogy előkészítsem a másnap reggelit, hogy lássam, hogy akkor fürödjünk meg, hogy tisztán feküdjön le, hogy mindent rendbe csináljak, és nem volt időnk beszélgetni benne, mert ugye elő kellett készítenem a fürdést, elő kellett készítenem a másnapi reggelit, tehát az egész tényleg egy ilyen gondozási folyamat lett, ami a szegény mindig csak állt mellettem, és akkor mindig próbált valamit mondani, de miután ugye haladt előre a beszédkészségnek a romlása, azt egyre nehezebben tudta megfogalmazni, meg egyre jobban siettem, mert mégiscsak 9 órakor jó lett volna hazaérni az egész napos munka után. És ez egy ilyen, szerintem ez egy sodródás így igaziból az árral. Hogy hol döbben rá az ember arra, hogy nem sodródhat tovább, ez egy nagyon fontos kérdés szerintem, és azokban a családokban is fontos kérdés, akik odaadóan gondoskodnak a szerettükről. Én ott döbbentem rá, amikor magamon elkezdtem észrevenni a tüneteket. Akkor mondtam azt, hogy hoppá, itt valami baj van, mert nyilván nem lettem még most hirtelen, tehát még biztosan nem jönnek ilyen markánsan a demencia tünetek nálam, itt akkor biztos a fáradtságról van szó, itt biztos, hogy a kialvatlanságról van szó, és az, hogy mondjuk
jön egy telefon, hogy el kell menni egy beteghez, és akkor megígérem, megbeszéljük minden, és akkor már hazamentem, amikor eszembe jut, hogy a beteghez nem mentem el hazafelé, mert csak rohantam haza, hogy akkor így azt mondtam, hogy ezt így nem lehet tovább csinálni. Akkor jól értem, hogy te konkrétan magadon tüneteket vettél észre? Hát kvázi tüneteket, de nyilván ez a fáradtság, a kimerültség hozta koncentráció zavar. Tehát akkor ezek nem demencia tünetek voltak, ez a kimerültség, hanem ez a koncentráció zavara, meg az a fajta, hogy én nekem menni kell oda, és akkor nekem bármi áron oda kell érni, és akkor így, amikor háttérbe szorul az, ami egyébként meg a hivatásom, és mondjuk abba belecsúszhatok egy hibába, az megengedhetetlen. És akkor menjek haza délbe, hogy az ebéd is meglegyen, aztán kiváltottuk, hogy akkor most már nem baj, hogy nem eszik meleg étel, csak egyen valamit, akkor már nagyon szerette az, akkor pudingot fog ebédelni. És mindezt beáldoztuk annak, hogy otthon lehessen, mert ragaszkodott ahhoz, hogy otthon van. Úgyhogy ez egy nagyon-nagyon komoly és nehéz dilemma. Mindazonáltal azt gondolom, hogy nem baj, hogyha egy demenciával élő ebédre pudingot szeretne enni, akkor pudingot is eszik. Mert ha őt ez megelégedéssel tölti el, akkor egyen pudingot, majd eszik vacsorára, vagy reggelire, bármit, ami akkor jól esik neki. Nehéz. Tehát én ma azt gondolom, hogy attól tudom 5 hónap után elengedni az ő intézménybe költözését, hogy amikor bemegyek hozzá, akkor megáll az idő. Akkor nem kell rohannom, nem kell menni sehova, és ott benn az intézményben, ahol ő lakik, egy nagyon szép intézményben lakik, egy önálló lakása van, egy gyönyörű zöld kertre jön ki, körbe lehet sétálni, egy ilyen békeszigete most az, ahol van, és amikor ott vagyunk, akkor leülünk a padra, és akkor csak tudunk úgy lenni. Nem kell mosnom, nem kell takarítanom, nem teregetünk, tehát nincsenek azok a dolgok, amik akkor nyomasztó dologként benne voltak. És hát ma volt egy olyan beszélgetés, amin én rájöttem, hogy tulajdonképpen ez az érték. És hogy nekem ezt kell nézni, nem azt, hogy elengedtem a kezét. Hát, hogy tulajdonképpen most tudsz újra minőségi időt eltölteni az édesanyjáddal. De nem ismertem föl ezt a mai napig. Még mindig sokkal erősebb volt a lelkiismeret furdalás. Hogy te nem tudtad megoldani az ő... Hogyha én nem, tehát hogyha mondjuk nem költözik ő január 12-én a szociális otthonba, akkor nem néznénk azzal a problémával szembe, hogy mondjuk nagyon sokat romlott a beszédkészsége. És hogy ő még mindig akkor otthon lehetne, hogy ő még mindig próbálhatna valami önálló életet élni. Én meg lehet, hogy megszakadnék a feladatokba. Most viszont, amikor mondja, hogy szeretne, de most elmegyünk fagyizni. Tehát, hogy olyanokat csinálunk, amiket addig nem csináltunk, és hogy lehet, hogy ez sokkal fontosabb neki. Hát meg én azt gondolom, hogy neked is. Mert hogy az intézményből el lehet őt hozni. És örömmel jön, ha már lát, már gondolja, hogy ül be az autó, imád utazni, és akkor kiviszem, felmegyünk a bükkbe sétálunk, tehát olyanokat csinálunk, amiket nem csináltunk az elmúlt években, azt az egy alkalmat kivéve, amikor így mentünk kirándulni, és akkor se tudtuk megoldani, hogy ki legyen vele, hát akkor jöjjön velünk. És ő még olyan állapotban volt, hogy amikor ez a döntés megszületett, hogy kell neki egy helyet keresni, akkor ő ebbe bevonható volt? Ő fel ez másfél év kemény munka volt, amíg nem szerintem, de amíg valahogy azt ki tudtam mondatni vele, tehát ő miután egyedül élt, én úgy éreztem, hogy ő már sokat fél. És hogy ez a félelem, ez nagyon rontotta az ő állapotát, és akkor mindig leengedte a redőnyt, hogy nehogy belássanak, nehogy meglássák, hogy mi van a falon, mert az megtetszik valakinek és elviszi. Tehát ő nagyon sokat félt, ilyen nagyon bonyolult módon hurkolta az ajtót, a zárakat, meg nem tudom, dolog volt bejutni néha. És akkor ebbe kapaszkodtam én bele, hogy egy picit beszéljek a biztonságról. És ahogy a biztonságról nagyon sokat beszélgettünk, egy idő után váltottam ebben, és mindig válaszút elé állítottam, hogy mi lenne a jobb, hogy ő hol legyen, ott, ahol biztonságos környezetben van. Sosem mondtam között, hogy szociális otthon, ahol biztonságos környezetben van, vagy ott, ahol esetleg félnie kell attól, hogy valaki idegen mondjuk
bemegy hozzá, és volt is ilyen élményünk egyébként, mert azért azt látni kell, hogy az egyedül élő időseket, nem csak a demenciával élőket, azért előszeretettel találják meg a csalók, és volt egy ilyen élményünk, hogy ugye benyomták őt az ajtóval együtt, és bementek a lakásba. Nyilván ez egy kicsit így ilyen szempontból segített nekem, hogy ott tudtam a kapaszkodóra a konkrétumot, és az olyan megrázó élmény volt, hogy erre nagyon sokáig emlékezett. Ma már nyilván nem emlékszik erre, hogy ez történt, de hogy ez egy nagyon-nagyon tudatos munka, és megint csak a kommunikáció kérdése. Vannak ilyen tilos szavak, amiket nem kell mondani egy demenciával élőnek. Jó, körül kell valahogy írni, vagy egy alternatív szót kell rá találni, és én a szociális otthon alternatív szavának a biztonságot választottam. Ezeket így utólag tudom, akkor egy kicsit ösztönösebben mentek a dolgok. Most így utólag tudom azt, hogy hogyan struktúráltuk át az egészet ebbe az irányba. És akkor most nagyon aranyos, mert mikor ott vagyunk is, amikor így gondol egyet, vagy valami eszébe jut, ülünk a padon, akkor ő feláll, egy nagy tolókapu van, ami mindig zárva van, és akkor mindig elmegy, megnézi, visszajön, és közli velem, hogy be van zárva. És akkor leül. Megnyugszik, hogy biztonságban van. Hát nem tudom, hogy lehet ezt jól csinálni. Minden család más. Szerintem akik családban élnek, és demenciával élnek, és egy gondoskodó családban élnek, az ő helyzetük az nagyon fontos. Én még akiknek szeretnék segíteni, ahol mondjuk van családi gondoskodási hajlam, de nincs hozzá mondjuk valamilyen tehetség. Adott esetben vagy nem rendelkeznek kellő ismerettel, vagy anyagi forrás hiányában vannak, mert azért ehhez anyagi forrás kell. Tehát egy jó szociális otthon az nem a közszociális otthon, tehát nyilván kell viszonylag tőkeerősnek lenni ahhoz, hogy az ember ezekben így könnyebben tudjon mozogni. Nehéz. Az biztos. Engem az is érdekelne, hogy te hogyan töltődsz fel, hogyan kapcsolódsz ki. Ugye most nyilván biztonságban tudod az édesanyádat, előtte egy óriási nagy úgymond feszültségben voltál, hogy a munkádnak is megfelelj, a családodnak is megfelelj, hogy az édesanyádról is gondoskodj, hogy mi az, ami téged feltölt, te hogyan töltődsz fel? Most. Tehát, hogy amikor így ezzel foglalkozunk, vagy ennek így a vetületeit, vagy így lehet ez társadalmi vetületeivel foglalkozunk, vagy gondolkozunk egy új dolgon. Nagyon sokat tanulok ebből, vagy így az egész folyamatban, a pályázatírástól kezdve, a pályázati elszámolásig, akkor nyilván profi azt mondja, hogy hát az egy kicsit ilyen gyermeteg, vagy ilyen lebutított, de például ilyen weboldal fejlesztés, hogy egyáltalán nekem ilyenek kell. Tehát ugye nekem ez egy ilyen kicsit ilyen életforma lett, és az ebben való siker, az egyfajta feltöltődést is jelent. Meg hát nyilván a mozgás az, amit nyilván be kell hozni. Most nagyon sokat dolgozom, vagy dolgozunk, meg hát azért így a család. Tehát viszonylag sarkos vagyok abban, hogy vannak ilyen találkozási pontok a családban, ahol a gyerekeknek ott kell lenni, függetlenül attól, hogy ki hol merre van, és akkor vannak ilyen, és akkor ezekhez így eléggé tudok ragaszkodni. Biztos hoztam ezt az autoriter dolgot, hogy így tudok így azt mondani, hogy családi összetartás van. És a családi összetartás, és akkor kitalálok tökre olyan dolgokat, amiket ők nem annyira szeretnek, mert ilyen nagy 60-70 kilométeres körtúrákat megyünk biciklivel, visszük a cuccot, és a családi összetartásban 4 napos biciklitúra. És a kötelező, tehát nincs kibúvó. Tehát, hogy ezeket így nagyon, nagyon sarkosan próbálom, hogy... Akkor nálad igazából a kulcs, ez a mozgás. Tehát, hogy én úgy érzem, hogy akkor nálad ez egy olyan fontos dolog, ami nem csak nyilván a te saját egészségednek nagyon fontos, de hanem a lelki feltöltődés. Hát meg az élethosszig tanulás. Tehát, hogy nyilván az érintettségem eléggé determinált így harmadik generációsként, tehát nagy valószínűséggel, és ugye szoktuk mondani valamiért a férjemmel, hogy ugye az első szülött lány, az inkább az édesapja habitusára hasonlít, az első szülött fiú az édesanyjára, és akkor nyilván, hogyha én gondolkodom, akkor én második szülött lány vagyok, tehát kevésbé az apai vonalon vagyok érintett, inkább az anyai vonalon, tehát jó eséllyel pályázom arra, hogyha nem figyelek, vagy nem vigyázok, így is valószínűleg leszek Alzheimer-kóros, mert azért szeretnék 90 évig élni, de inkább 100-ig, és hogy azért ott már hogyha nem is vagyok érintett, is előjön a probléma, hogy ebben így próbálom ezt, hogy így aktív
Tehát a pihenés is aktív. Mindegy, hogy a szellemem aktivitását kell, vagy azt csiszolgatom, vagy pedig a mozgás. Akkor ez egyrészt neked egy olyan feladat is, amit most te csinálsz, amit mintaként továbbadsz a gyerekeidnek, nem? Mert hogy most azt mondod, hogy valószínű ezen az úton mész majd te is, természetesen úgy, hogy nagyon vigyázzol magadra, nagyon odafigyelsz a mozgásra, és hogy szellemileg friss maradjál, de ezáltal így a gyerekeidnek megmutatod, hogy hogyan is kell ezt kezelni. Nagyon szeretném, hogyha ők megőriznék mindazt, amit így megélnek, mert hogy akár tetszik, akár nem, a korfa az úgy változik, hogy egyszer csak eljön az a pillanat, amikor nagyon sokan leszünk idősek, és ugye itt vannak különböző, emlegetik ezeket a ratkó gyerekek, meg sok mindent emlegetnek társadalomtudományokból, és hogy nekik nagyon komoly felelősségük lesz abban, hogy mondjuk majd mi, amikor idősek leszünk, akkor rólunk hogyan gondoskodnak. Tehát van egy ilyen küldetéstudatom, hogy a mögöttünk járó generációt készítsük föl arra, hogy ők képesek legyenek nekünk jól létet biztosítani. Én azt gondolom, hogy már ez nekik meghatározó élmény, hogy a nagymamájukat így látják, és hogy látják azt, hogy te hogyan viszonyulsz hozzá, hogyan kezeled, hogyan próbálod segíteni, sőt, szót emelsz társadalmi szinten a téma mellett, és megpróbálod felhívni az emberek figyelmét arra, hogy az nagyon-nagyon fontos, hogy odafigyeljünk a másikra a családban, akár így a környezetünkben, és hogy segítsünk, ahol szükséges. Igen, ez egy szép cél. Van ilyen küldetéstudat bennem, azt hiszem, hogy van. Igen. Mesélsz esetleg a gyerekeidről, családodról? Hát férjem orvos, ő is alapvetően belgyógyász, házi orvos, ő gyerekkora óta orvos szeretett volna lenni. Ugye apusom állatorvos volt, igaziból állatorvos szeretett volna lenni, de aztán egyszer csak így azt mondta, hogy ez túl sokféle állat van, úgyhogy jó lesz, hogyha ő emberorvos lesz. Úgyhogy ez így alakult. És ugye sógornőm, ott egy ilyen orvosvonal van, és hát ő így a sürgősségi orvoslásban találta meg így a teljes kibontakozását, úgyhogy ő házi orvosként gyakorlatilag a sürgősségi osztályon dolgozik, és imádja. Nem tudom, meg őt is nagyon szeretik, tehát ilyen gyorsan döntő ember. Viszonylag későn találtunk egymásra, nem az egyetemen ismerkedtünk meg, hanem így a való életben már orvosként. Aztán viszonylag sokat vártunk az első gyerekre, nyilván ebben szerepe volt annak, hogy ezek, amit említettem, kirendelések, tehát hogy mondjuk a 30 napból mi 16-ot nem aludtunk otthon, meg nem aludtunk együtt, mert hol itt ügyeltünk, hol ott ügyeltünk, hol ide, hol oda kellett menni, tehát ez egy viszonylag hosszú időszaka volt az életünknek. Általában az első szakvizsga megszerzéséig abban az időben, hát ilyen nagyon fregoli emberek voltak így a kis orvosok. Ugye nagyon hierarchikus rendszer azért az egészségügy, abban így nagyon kell az elején teljesíteni, hogy az ember így ott tudjon maradni, ahol szeretne. És akkor nagy nehezen megszületett Máté fiunk, akinek így nagyon-nagyon örültünk, de ilyen végtelenül nyűgös gyerek volt, nagyon. Úgyhogy itt nagyon kellett az anyukám türelme, hogy emlékszem, amikor így nagy nehezen elaludt végre, mert hogy azért ő nem szeretett aludni, és akkor nagy nehezen elaludt, anyukám ugye tolta, húzta, vonta a babakocsiba, és akkor mondjuk egy 1,5 órás tilingálás után elaludt és megszólalt, akkor kint laktunk falun, mert oda ment a férjem háziorvos, megszólalt a harang, és 5 perc múlva felébredt a gyerek, és utána nem volt hajlandó többet elaludni. És aztán így elfogadtuk, hogy hát akkor egy gyerekkel így elmuzsikálunk, de aztán egyszer csak megint így mondtam a férjemnek, hogy valami történt, úgyhogy akkor megszületett a középső lányom. Ő egy végtelen türelmes, egy nagyon bájos, nagyon szerethető nagy lány most már, ugye most már elmúlt most érettségizik, gyakorlatilag ugye elmúlt 18 éves, és akkor nyilván ő is édesanyámhoz ment,
mert akkor már ugye én is házi orvosként funkcionáltam, és akkor a 2 körzet, meg minden azért az így nagyon sok volt a férjemnek, hogy legyen, és akkor gyakorlatilag a szoptatási idő után ők mind átkerültek így az anyukám keze közé, és akkor ők rengeteget sétáltak, jöttek, mentek, a édesanyám biológia, földrajz szakos volt, a növényeket nagyon szerette, úgyhogy az összes virágot, vadvirágot, mindent tudtak kicsi gyerekként, latinul, magyarul, mindenféle nyelven. És akkor amikor mindig mondogatta anyukám, hogy azért ő most ebbe belefáradt, hogy ő már nem nagyon szeretne, hogyha még egy gyerek lesz, akkor ő biztosan férhez megy, ugye édesapám meghalt még egyetemista koromban, akkor egyszer csak kénytelen voltam azt mondani neki, hogy az a rossz hírem van, hogy jó lenne, hogyha megnevezné, hogy akkor ki lesz a jövendőbelie, vagy elfogadja, hogy akkor most így lesz még egy unokája. És akkor így lettünk tulajdonképpen mi 5-en, és ugye édesanyámmal miután ugye a nővérem meghalt, és ott abban a családban így nem lett így maradtunk 5-en. Vele együtt 6-an, és mi nagyon közel laktunk anyósomékhoz, és akkor a férjem szülei, anyukám, ők ugye 3-an becsatlakoztak hozzánk, és így voltunk mi egy család. És ez nagyon-nagyon sokáig nagyon jól működött. Nagyon-nagyon szerették, szerintem a gyerekek is nagyon szerették, hogy ez így tudott működni, és aztán most így elkezdtünk elfogyni, úgyhogy most azért már érdekes helyzetben vagyunk, mert gyakorlatilag jövőre mondtam is, hogy 3-an fogunk ülni az asztalnál. Hát kirepülnek a Aztán nagyon reméljük, hogy majd egyszer csak ez elkezd így visszafelé áramlani, és akkor majd... Igen. Hát így élünk. Van esetleg még benned valami, amit szeretnél elmondani, vagy így most megragadni az alkalmat, hogy üzenni azoknak, akik látnak, hajlanak téged, amit még úgy érzed, hogy fontos lenne elmondani? Ez egy jó kérdés. Amit én így utólag magamnak meg kell, hogy köszönjek, hogy engedtem, hogy ebbe a pályaválasztásba sodródjak, és azzá tudjak válni, hogy mondjuk jó gyereke lehettem így anyukámnak, vagy hogy tudtam az ő álmaiból valamit megvalósítani, hogy üzenni. Én azt gondolom, hogy nagyon fontos, hogy ismerjük meg önmagunkat, és tudjuk felmérni azt a képességünket, hogy meddig tudunk eljutni abban, hogy a hozzánk idős hozzátartozóinkat segíteni tudjuk. És hogyha azt érezzük, hogy nem vagyunk már elegek, akkor azt se azt szerettünk, semmi ne vállaljuk föl, hogy mondjuk így ilyen negatív érzelmi hullámba csapjon át, és magára hagyjuk az idős szerettünket, vagy legyünk mi magányosak, hanem kérjünk segítséget. És nagyon szeretnék azon dolgozni, hogy az a segítség, amit kérni tudunk, az megfelelő legyen. És tulajdonképpen, ha valami vezet, akkor az vezet, hogyha én segítőként belépek adott esetben egy család életébe, akkor ott nagyon jól, szakmailag megalapozottan, és a teljes ismeretemmel és empátiámmal tudjam őket segíteni azon az úton, amin végig kell menniük. Hát nagyon-nagyon sok sikert kívánok neked ehhez a munkához, Ági. Nagyon köszönöm a beszélgetést, és hogy megismerhettelek. Köszönöm szépen. Köszönjük, hogy megnéztétek az eddigi videóinkat. Hogyha további tartalmakra vagytok kíváncsiak, akkor látogassatok el az Instagram, a Facebook és a YouTube csatornánkra. Mindenhol be tudtok minket követni, fel kell iratkozni itt alul valahol. Vagy itt fölül. Vagy fölül, nem fölül, az előző videót kell megnézni, itt vagy itt. A kis csengőt ne felejtsétek, mert különben nem fogtok értesítést kapni a következő videóinkról. Illetve, ha támogatni szeretnétek a munkánkat, illetve szeretnétek még hasonló tartalmakat látni, akkor a leírásban lesz egy link a Patreonunkhoz, ahol tudtok minket támogatni. Köszönöm szépen! Igen. Sziasztok!